profi! De Kis üvegre? ügyes. Igen. Ó, Azt nem a... akad el. Nem akad el. Nem tudom, hol lett a másik. Keresünk egy harmadikat. Ez lehet, hogy nehéz lesz, de szerintem megbirkózol vele. Mit nehéz? Ó, de Aki ügyes. profi, az profi. És mindezt az adventi koszorú mellett. Így van. Oh. Elmehetnél főállású sör.